Sziasztok! A mai anyagban egy egészen merész és provokatív ötletet fogunk körbejárni. Mi lenne, ha a parlamenti döntésekbe egyetlen applikáción keresztül közvetlenül beleszólhatnánk? Nézzük meg, hogyan is néz neki ez az egész. Gondolj csak bele egy pillanatra. Ott van a zsebedben ez a kis eszköz, a telefonod, amivel már szinte mindent el tudsz intézni. De mi van akkor, ha maga a demokrácia is elférne rajta? Ez a kérdés áll a mai vizsgálódásunk középpontjában. Régen az ókori görögöknél fogták a fekete-fehér köveket, és azokkal szavaztak. Ehhez képest ma a kezünkben van egy eszköz, ami szinte a világ összes tudásához azonnali hozzáférést ad. A technológiai ugrás döbbenetes, de a kérdés az, hogy az elv, a demokrácia elve tud ezzel együtt fejlődni? És tulajdonképpen ez a kiinduló pont, az egész koncepció alapja. Az érvelés, vagyis az analógia tök egyszerű. Ha a banki ügyeidet, a legféltettebb pénzügyeidet rámered bízni a telefonodra, akkor miért pont a szavazás nem menne? Technológiai szempontból talán már nem is akkora kihívás. Na de jó, de hogy is néznek ki ez a gyakorlatban? Nézzük meg! Az ötletgazdák egy 6 lépéses folyamatot vázoltak fel, ami végigvezet a törvényjavaslat megszületésétől egészen a mi szavazatunkig. Oké, szóval az egész ott indul, hogy az appon keresztül követed, mi történik a parlamentben. Aztán jön egy mesterséges intelligencia, ami pártatlanul összefoglalja neked a lényeget. Ezután jön egy tanulási rész és egy kvíz, hogy biztosan képben legyél. Mielőtt döntenél, egy szimuláció megmutatja a lehetséges következményeket, ezután leadod a szavazatodat, és végül látod a közösség eredményét. Lényegében végigvezet a teljes folyamaton. Na de menjünk is bele a részletekbe. Na és itt jön az egyik legizgalmasabb rész szerintem, az oktatási vonal. Ez az app ugyanis nem csak egy szavazógép akar lenni. Az a lényege, hogy a mesterséges intelligencia az általad megbízhatónak tartott forrásokból dolgozik, és emészthető formában, összefoglalókkal, tanulókártyákkal tálalja neked az infót, hogy tényleg minden oldalát megértsd a témának. És most jön a csavar. A rendszer egyik legfontosabb, sőt, talán legvitatottabb része a kompetenciakapu. Itt nem elég az, hogy van egy véleményed. Mielőtt szavazhatnál, egy rövid teszten kell bizonyítanod, hogy tisztában vagy a téma alapjaival. Ez elvileg kiszűrné a tájékozatlan, impulzív döntéseket. Ez pedig talán a leglátványosabb funkció az egészben. Tegyük fel, hogy már képben vagy a témával. Mielőtt szavaznál, egy szimulátor, kicsit olyan, mint a Democracy nevű videójáték, ha ismeritek, megmutatja, hogy a te szavazatodnak milyen következményei lehetnek a gazdaságra, a társadalomra vagy a környezetre. Ez segít a felelős döntésben. Szóval a végén, amikor már mindent tudsz, és látod a lehetséges jövőt is, na akkor nyomod meg a gombot. A szavazatodat pedig a blokklánc rögzíti, ami ugye elvileg a feltörhetetlenség és az átláthatóság garanciája. Jól hangzik, nem? Szinte túl jól is. Na de ahogy az lenni szokott, a dolog közel sem ilyen egyszerű. Az ötlet remek, de a valóság tele van buktatókkal. Úgyhogy most jöjjön a fekete leves. Nézzük meg azokat a hatalmas akadályokat és kritikus kérdéseket, amik egy ilyen koncepció és a valóság között állnak. 4 igazán nagy problémakört azonosítottak. Az első, és talán legfontosabb, a szavazat legitimitása. Aztán persze ott a biztonság kérdése. Honnan tudjuk ki kicsoda? A harmadik a kvíz, ami elég kényes téma. És végül, hogy mennyire lehet hinni egy ilyen szimulációnak. Szóval kezdjük a legnagyobbal. Ez a szavazat igazi? Hát nem. Mivel nem állami app, jogilag semmire sem kötelez. Inkább úgy kell elképzelni, mint egy közösségi nyomásmérőt. Egy eszközt, ami megmutatja a döntéshozóknak, hogy egy tájékozott tömeg mit gondol valójában. Egyfajta közösségi mandátum. A másik óriási gond a biztonság. Oké, de honnan tudja a rendszer, hogy te tényleg te vagy, és hogy csak egyszer szavazol? Itt jön képbe az úgynevezett Sybil támadás, ami lényegében azt jelenti, hogy valaki csinál 1000 kamu profilt, és ezzel elárasztja a rendszert, ezzel pedig az egy ember egy szavazat elve megy a kukába. És igen, a kompetencia kvíz. Szuperül hangzik, hogy csak a tájékozottak szavazhatnak, de rögtön jön a kérdés. Ki írja a kérdéseket? Milyen szempontok alapján? És mi van, ha már maga a kérdés is elfogult, és egy bizonyos válasz felé terel? Ezzel nagyon finoman lehet manipulálni, nem? És akkor a blokklánc. Fontos tisztázni, hogy mire jó és mire nem.
Arra tökéletes, hogy lepecsételje a forrásokat, a tananyalokat, hogy senki se tudja utólag megváltoztatni őket. Tehát az átláthatóságra szuper. Na de pont ezért a titkos szavazásra, ahol az anonimitás a lényeg, egyáltalán nem alkalmas. Oké, látjuk a problémákat. Akkor ez az egész ötlet kuka? Nem feltétlenül. A javaslat egy fokozatos, lépésről lépésre történő építkezés, ami megpróbálja ezeket a problémákat kiküszöbölni. És ez így néz neki. A 0. verzió lényegében csak egy információs eszköz. Olvasol, kitöltesz egy minikvízt, elmented a véleményed. Ennyi. Aztán az 1. verzióban már jönne egy kompetenciajelvény, meg egy egyszerű szimuláció. És a végcél, a 2. verzió, na, az foglalkozna a biztonságos azonosítással és a közösségi vitákkal. És hogy itt hol a blokklánc helye, pontosan arra, amire kitalálták, a bizalom és az integritás biztosítására, hogy a forráscikkek tényleg azok-e, aminek mondják őket, hogy a tananyag nem változott-e meg, hogy a szimuláció modelle átlátható. Lényegében ő a rendszer digitális közjegyzője. És ezzel lassan a végére is érünk. Akkor mi is a nagy tanulság? Mire jó ez az egész, ha nem is egy valódi szavazás? Szerintem ez a megfogalmazás mindent elárul. Ez nem egy új parlament, hanem egy parlamenti döntések következmény szimulátora. Egy eszköz, ami segít átlátni, hogy egy-egy döntésnek mekkora súlya és milyen hatásai vannak. Tehát a lényeg nem a rendszer lecserélése, hanem a polgárok felvértezése. Egy tájékozott döntési motor, egy közösségi mandátumkijelző, ezek a valódi célok. A hangsúly átkerül a gombnyomásról a megértésre. És a végére hagyok egy gondolatot. Mi van, ha a demokrácia jövője nem is arról szól, hogy egyszerűen csak ledadjuk a voksunkat, hanem arról, hogy meg is értjük annak valódi hatását? Nos, ezen érdemes elgondolkodni. Köszönöm, hogy velem tartottatok.